Az Amerikai Egyesült Államokban az infláció és a gazdasági bizonytalanságok miatt megválasztották elnöknek Donald Trumpot, aki várhatóan nem csökkenteni, hanem növelni fogja az inflációt és a gazdasági bizonytalanságot. A magas importvámok, a tervezett adócsökkentések, a fiskális deficit növelése és a tervezett masszív deportálás, amely során mintegy 12 millió illegális munkavállalót akarnak kitoloncolni, munkaerő hiányt idézhet elő, és ez fölverheti a béreket, ami újabb inflációt gerjeszt majd. Trump protekcionista gazdaságpolitikája globális gazdasági recesszióhoz vezethet. A trumpizmus gazdaságpolitikai prognózisát Dobozi István, a Világbank egykori vezető közgazdásza segítségével készítjük el a következő enigmában. Nézzenek minket!